Idén márciusban frissítette az Apple az alap iPad-et, ami most sokkal jobb vétel, mint korábban. Ez nem egy új készülék, nincsen semmi újdonság, csak egy ráncfelvarrás. Az ára olcsóbb lett, 170 000 forint, és dupla akkora tárhely van alapból, valamint A14-es helyett A16-os chip dolgozik benne, ami az Apple elmondása alapján akár 30%-kal gyorsabb, mint az elődben is. Az a helyzet, hogy annak, akinek egy táblagép kell tanulni, szórakozni vagy dolgozni, na neki ez ennyi pénzért bombavétel lesz, és tudom nektek ajánlani. Én Renátó vagyok, és a videóban megmutatom nektek, hogy milyen lett az új, frissített iPad. Kezdjünk! Elsőnek nézzük a doboz tartalmát. A csomagban az iPad foglal helyet legfelül, egy papírba csomagolva, alatta egy kis papírtasak van, ami alatt pedig az 1 méteres szőtt USB-C-t USB-C kábelt találjuk. A tasakban a kezelési útmutatók vannak, jó pár nyelven. Az EU-ban már nincs töltő a dobozban, csak a világ többi részén adnak mellé. Hogyha mellé tesszük az előző generációt, láthatjuk, hogy teljesen ugyanaz a kettő, teljesen ugyanaz a két készülék háza, és a színeken sem variáltak, ugyanaz a 4 féle szín kapható. A külső alapján senki nem fogja megmondani, hogy most melyik. Anyagát tekintve alumínium unibody háza van, és a két rövidebb oldalon van 2-2 hangszórórács, illetve a bekapcsoló gomb, ami Touch ID új nyomatolvasóként is funkcionál. A hosszabbik oldalon a hangerőgombok vannak, illetve szemből nézve a hosszanti oldalon van a selfie kamera. Nyilván ez egy prémium kialakítás, első osztályú külső, remek kézben tartani, és elég tartós darab, ez a feleségemé, és 2,5 éves napi használatból, és semmilyen külső használati nyom nincsen rajta, szóval kipróbált remek kialakítás ez. A kijelző egy IPS LCD panel, ugyanaz, mint korábban, semmi sem változott. Ugyanaz a felbontás vagy a fényerő, ami max 500 nit, így beltéren tökéletes, de tűzön napon már azért nehezebb leolvasni. A képfrissítés 60 Hz, szóval ebben még mindig szándékosan a konkurensek mögött kullog, de az átlag felhasználót ez nem fogja zavarni. Ami szintén nem fogja őket zavarni, az az, hogy ez még mindig nem laminált kijelző, azaz van egy kis hézag az üveg és a kijelző között, emiatt ez jobban tükröződik, mint más tabletek. A képminőség viszont teljesen jó, azért sosem volt olyan, hogy egy iPad kijelzője gagyi lenne. Tartalmat fogyasztani, filmet nézni teljesen szuper rajta, és éles is a képe, de nyilván az androidos konkurensek ennyi pénzért komolyabb paneleket tesznek a táblagépekbe. Hangzás tekintetében sztereó és jól szól, hangos és tiszta is, szóval tényleg médiafogyasztásra teljesen szuper ez a gép. Az első megfigyelhető változás az a rendszerchip csere, A14 helyett A16 került bele, ami az iPhone 15 szériából ismert. Viszont, amit nem reklámoznak, csak a specifikációkban látható, hogy egy binnelt chipet alkalmaznak, nem is akármennyire. Valójában egy CPU és egy GPU maggal kevesebb van bennük, mint az iPhone 15 szériában található A16-ban, így egy kicsit gyengébb azoknál. Mondhatni valójában ez egy A16 Lite, de így is érezhető az előrelépés az A14-jel szerelt előző generációhoz képest, ami még mindig bőven elég erős, szóval nem panaszkodhatunk. A tesztek alapján 20%-kal erősebb CPU-ban és 20-25% az előrelépés a GPU-nál, szóval a 30, amit az Apple mond, ezeknél a teszteknél nincs meg, de a konkurens gépeknél alapvetően erősebb, például a hasonló árazású és igencsak combos Xiaomi Pad 7-nél jóval erősebb processzorban és egy hangyányit gyengébb grafikus teljesítményben. Az új alap iPad is villámgyors, bármit simán elfuttat, és a multitasking is nagyon simán megy rajta, ami érdekes, mert a RAM mai szemmel nézve azért papíron elég kevéske. A stressztesten is jól tudja tartani a teljesítményét, és nem is forrósodik át, szóval az alap iPad továbbra is szuper teljesítményt kínál. Ráadásul a nevetséges 64 GB-s tárhelyet itt most megduplázták, most már 128 GB-s az alapváltozat, amivel azért már együtt lehet élni. Szoftver tekintetében nyilván az aktuális iPadOS 18.3-mal érkezik, ez stabil, gyors és okos rendszer,
tökéletesen együttműködik az iPhone-okkal, vagy más iPad-ekkel, vagy Mac gépekkel, és vezeték nélküli kijelzőként is jól használható. Sokáig is frissítik, hivatalos adat nincs, de jelenleg is a 6 évvel ezelőtti iPad Air harmadik generációja is támogatott még, szóval egy ilyen 6-7 év szoftver támogatással lehet számolni. Ami itt érdekes, hogy mivel az A16-os került bele, nincs Apple Intelligence támogatás. Nem minthogyha ez olyan nagy érvágás lenne, de nyilván azért csinálták, hogy az R modell felé terelje a vásárlót, hogyha a mesterséges intelligenciára szüksége lenne. Az adatkommunikáció téren minimálisan változott a készülék, a SIM-kártyás 5G-s modellnél kivették a nanoSIM tálcát, helyette eSIM-mel használható, illetve az 5.2-es Bluetooth helyett belekerült az újabb 5.3-as szabvány, Wi-Fi-ből pedig a 6-os szabványt ismeri. GPS az csak az 5G-s variánsnál érhető el. Az Axi egy hajszálnyit nagyobb lett, 28,93 wattórás most, ami körülbelül 1,5%-kal nagyobb, mint a korábbi. Az üzemidő az továbbra is jó, de nem kiemelkedő. Átlag napi használattal körülbelül 10 óra kijelzőidőt lehet vele elérni, és lefuttattam egy Netflix streaming tesztet, félig felhúzott fényerőn 12 óra 11 perc után merült le teljesen, szóval egy hosszú repülőutat is simán kibír egy töltéssel, hogyha filmet néznél vele. A töltési teljesítménye az EU töltő címke alapján 45 watt maximum, én egy 60 wattos töltővel próbáltam, de 30 watt körüli maximumot tudtam csak elérni. A teljes töltés így lassúnak számít, 2 óra 13 perc volt nálam. Kamerából 12 megapixeles van a hátlapon, ugyanaz, mint eddig. Annyi, hogy most már Smart HDR3 helyett Smart HDR4 képfeldolgozás kapott, de nem hiszem, hogy sokan fotóznának iPaddel, max dokumentumszkennelésre használják, és arra pedig nyilván ilyen feladatra tökéletes. A selfie kamera 12 megapixeles Center Stage kamera, hatalmas látószöggel, és tudja a Rivalda fény funkciót, azaz úgymond lekövet, ezt a kép dinamikus kivágásával éri el. A selfie kamerája ilyen képminőséget tud, egyébként 1080p 60 képkocka a maximum. Ez a képminőség teljesen rendben van videótelefonáláshoz, úgyhogy nincsen rá panaszom. Kiegészítők terén eléggé top készülék, mint minden iPad. Egyrészt iPad-ekre bárhol, Amazonon, eBay-en, Temun vagy tényleg bármilyen boltban temérdek kiegészítő kapható, mint például ez a tokis filléres tétel a feleségem iPadjén. A hivatalos kiegészítők közül van fóliótok, de van Magic Keyboardos fóliótok is, integrált billentyűzetet ad a készülékhez. Ez két részes, a billentyűzet bármikor lecsatlakoztatható. Na meg az Apple Pencil. Az első generációs Lightning-osat is támogatja egy USB-C átalakítóval, vagy az USB-C-s változat az, ami még működik vele. Ezek mind remek kiegészítők, az Apple nagyon tudja, hogy kell ezeket csinálni, de az Apple kiegészítők esetén mindig vastagon fog az árceruza is, 40 000 a fóliótok, 120 000 a billentyűzetes tok és 37 000 az Apple Pencil. Ezekkel azért gyorsan könnyű megduplázni a készülék egyébként elég jó árát. 170 000 forint a 128 gigás variáns, és ezzel az erővel, szoftverrel és ökoszisztémával ez így nagyon megérős eszköz. Már a korábbi iPad videókban is elmondtam, hogy mi itthon is és a cégünkben is több mint 10 éve iPad-eket használunk, és rendkívül megbízható gépek ezek, még egyik sem hibásodott meg. Van, amit 10 éve használunk, csak aksit kellett benne cserélni, meg nyilván már lassabb, mint az újak, de kiválóan működnek. Aki átlag felhasználásra keres táblagépet, filmezne rajta, csevegne, esetleg tanulna vagy irodai munkát végezne, neki ez egy tökéletes alapgép ennyiért, amivel akár több mint 5 évre boldogan meg lesz. Hogyha pedig iPhone vagy Mac gépe is van, neki ez abszolút top vétel az ökoszisztéma miatt. Ez a gép, amikor megjelent 2,5 éve, akkor 260 000 volt, majd csökkentették 195 000-re, tavaly 180 000-re, majd most úgy csökkentették 170 000-re, hogy dupla akkora tárhelyet kínálnak, és ugye frissítették benne a csipet A14-ről A18-ra. Eddig is megérős gép volt, most pedig ez az egyik legjobb árérték arányú Apple termék az M4-es Mac Mini mellett. Semmiben sem kiemelkedő, de összességében, mint egy csomag, baromi jó otthoni táblagép lett a frissített A16-os iPad, így jó szívvel ajánlom. Hogyha több kell, nagyobb erő professzionális munkára, akkor pedig ott az R vagy a Pro jóval több pénzért. Ti is így gondoljátok, hogy ütős lett 170 000-ért? iPad használók,
Írjátok meg, hogy mik a tapasztalataitok, beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tartalmakra. Köszönöm még egyszer, viszlát a következő videóban, sziasztok!